Kiszed az akkumulátor. Álljál meg! Már elfelejtettem még a szövegét, te hülye. Mert buszia vagy! Piros a pólód. A többit tudod, bal. Piros a pólód, a többit tudod. Mi jó, hogy 2 telefonom van. Lasság van, meg pénz. Meg pénz! Lasság van, meg pénz! Meg burzsóá vagy. Burzsóá Sangrila játszunk, azért játszunk pincében, mert kemények vagyunk, mint a fagyott kutya lába. Rajságban meg pénz. Meg kozár. Már Königlager. Fáj a gyomrom! A Königlager és a Löwenbräu összecsapnak. Úgy a szak. Melyik a jobb? Ez a jobb. A fasz! Várj, figyelj! City Deep. City Deep. Königlager. Ha alkoholista vagy, Königlager. Ha rocker vagy, Königlager. Ha punk vagy, Königlager. Ha fekete fejed gitárod vagy, Königlager. Bazd meg. Nincs. Én már ittam 4-et. Látjuk. Nem, 5-öt. Ezt hallották? Én csak 1-et ittam. Nem majd nekem egy sör. Légy szíves. Szerezzél, itt ezt a szekrényt és szerezhetsz, amit akarsz, csak én nem tudom kinyitni. Anyád. Szekrény. Megoldjuk. Ugye, itt meg ezt, várjál. Nem kell, adjuk ezt. Mi a fasz? Oda nem rakod. A köcsögget, kinézd. Kinézte a kezemből a paré, várjál. Várjál már, baszd meg! Megvan? Nem! Na? Úristen! Every girl's crazy but a shortest man. Elkezdjük rendesen? Ment! Megvan a szöveg.
gotta solve this man. És most? Alteres? Én tudom.